Üdvözlöm a csapatot! Kezdjük is el. Az első napirendi pontunk az első negyedéves mérőszámoknak az értékelése, illetve a hiányosságoknak a feltárása. Nos, szerintem kezdjünk is bele. Mi a helyzet az első termékkategóriánkkal? Plusz 3%-os nyereség. Hát, ez eléggé karcsú. Magától ennél azért többet számítottam, hisz maga itt a rangidős. És mi a helyzet a második termékcsoportunknál? Plusz 6%-os növekedés az előző negyedévhez, és 8%-os a tavalyihoz képest. Nézze, tekintettel a nagyfokú inflációra, a jelenlegi nehéz gazdasági helyzetben ez még elfogadható. És magánál? 8%-os növekedés az előző negyedévhez képest, illetve 10%-os növekedés a tavalyihoz képest. Na végre! Kiváló! Vegyenek róla példát! Úgy látszik, hogy mégiscsak vannak olyanok, akik tudják hozni a cég által elvárt teljesítményt. No, mi a helyzet az utolsó termékkategóriánkban? Plusz 1% növekedés az előző negyedévhez képest, és plusz 8%? Ezt meg mégis hogy gondolta? Ja, aki 2 hétig repülget a nagyvilágban, miközben a többiek rendesen dolgoznak a csoport összteljesítményéért. Arra nem gondolt, hogy cserbe hagyja a csapattársait? Azért van most csak 1% növekedés, mert a tavalyi utolsó negyedévemben olyan kiemelkedő teljesítményt nyújtottam, hogy ahhoz... Nem érdekelnek a magyarázkodások, csak a konkrét számok érdekelnek. Felmutatható eredményeket akarok minden egyes negyedévben. A tavalyi év azonos negyedévéhez képest ugyanúgy plusz 8%-ot hoztam, ami a többiekéhez... Ne a többiek teljesítményéhez mérje magát, hanem a cég által minden év elején kitűzött teljesítménykvótákhoz. Az a mérce, annak kell megfelelni.
Üdvözlöm. Jó napot kívánok, kedves doktor! Fáradjon beljebb. Nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen gyorsan és soron kívül tudott fogadni. Nagyon szépen. Foglaljon helyet. Köszönöm. Miben segíthetek? Mi a probléma? Noha nemrégiben értem haza külföldről egy valóban csodálatos relaxációs, meditációs utazásról, ami tényleg feltöltött, és szinte szárnyakon érkeztem haza, de hiába, mert itthon a nagyvárosi forgatag, a hétköznapi stressz, a munkahelyi problémák, a konfliktus az főnökömmel olyan szinten felzaklatott és kikészített, hogy az eddigi relaxációs technikáim nem tudtak segíteni. Hiába meditálok. Hiába a reggeli erdei futások. Sőt, nemhogy nem használt, de a ma reggeli futáskor olyan szinten megijedtem, hogy legszívesebben az egész világból kifutottam volna, doktornő. Teljesen megértem. Többféle problémát is felsorolt, ezek közül most a melyiket érzi a legnagyobbnak, amelyik a legjobban zavarja? Pár napja még a főnökömet mondtam volna, de a mai reggel után tényleg ez a halálfélelem, ami miatt a segítségét kérném. Annyira felzaklatott, hogy azóta se tudok megnyugodni. Mi történt pontosan? Mit látott, mit hallott, amitől ennyire megijedt? Amikor picit megpihentem futáskor, akkor a közeli bokrokból zörejeket hallottam. Neszt, ami nem tudom, hogy honnan jött. Ez volt a legijesztőbb, hogy nem láttam semmit. Annyira megijedtem, hogy csak elfutottam. Mire gondolt ekkor? Annyira váratlan, hirtelen és erős volt ez a rémület, ez a félelem, hogy akkor nem tudtam tisztán gondolkozni. Értem. Akkor másképpen közelítve, mi volt az az ösztönös, szinte automatikus gondolata, ami akkor hirtelen az eszébe jutott? Hú, hát az, hogy veszélyben vagyok, hogy el kell onnan menekülnöm. Hát, Értem. annyira ködös és zavaros volt minden. Halálfélelmem volt. Csak arra tudtam gondolni, hogy veszélyben vagyok, és el kell menekülnöm. Engedd, hogy a félelmeid világossá váljanak. Nézz szembe a félelmeiddel. Mi az, amitől valójában félsz? Hát, sok mindentől. A váratlantól, az ismeretlentől, a fájdalomtól. Minden félelem forrása az elmúlástól való félelem. Az elmúlástól való félelem. A lélek jelenlét annyit jelent, hogy teljesen jelen vagyok a jelenben. Az itt és mostban. Tudatában vagyok a létezésemnek. Ahogy napról napra egyre frusztráltabb lettem, egyre kevésbé voltam tudatában a tiszta létezésnek. Így annál több teret engedtem az elmémben az elmúlástól való félelemnek. Hát persze, ezért tört rám akkora halálfélelem a bokroknál. Amikor futva visszanéztem, nem láttam semmit. Csak egy lányt a kutyájával. Esetleg a kutya kapcsolatban állhatott a bokorból hallatszó zörejekkel? Tényleg? Lehet, hogy a kutya okozhatta ezeket a furcsa neszeket? Ettől ijedtem meg. Erre akkor nem is gondoltam. A pánik jellegű tünetek generálásának egyik leggyakoribb módja a gondolatainkban. A dolgok katasztrófizálása, felnagyítása vagy lekicsinyítése. Nem láttam tisztán a sűrű bokrokon át. A valóság helyett csak rémeket láttam.
Vagy csak képzeltem? Nem mindegy, hogy nézem, vagy vetítem az életem filmjét. De akkor nem képzelődtem, amikor a főnököm igazságtalanul leszidott a mítingen. Az nagyon is valóságos volt. 1%? Ezt mégis hogy gondolta? Ja... Nagyon dühös voltam rá. Megszégyenített mások előtt. A csoport összteljesítményéért? Arra nem gondolt, hogy cserbe hagyja a csapattársait? A hibáztatás, a megszégyenítés és a bűntudatkeltés a hatalmi játszmák és az érzelmi elnyomások leggyakoribb eszközei. Annyira magamra vettem, amiket mondott, hogy teljesen maga alá gyűrt. Lepadlóztam. Minden élethelyzetben fontos felismernünk, hogy mi a saját, személyes fejlődni valónk, és mi az, ami a másik emberé. És a kettőt ne keverjük össze. Miért vettem magamra a másik ember ingjét? Hát nem vállalhatok felelősséget mások jellembeli hiányosságaiért, még akkor sem, ha azt egyértelműen rám vetítik. Az egyetlen állandó dolog maga a változás. Minden és mindenki fejlődésben él. Ha pozitív hatással akarsz lenni a világra, fontos, hogy képes legyél megbocsájtani magadnak és másoknak. De attól, hogy megbocsátok, attól a főnököm miért változna meg? A külvilág egy tükör. Visszatükrözi azt, ami benned van. Annyira láthatom tisztán az arcomat a tó tükrében, amennyire a víz felszíne elsimult. És pont ugyanígy, az életeseményeim megélése is attól függenek, hogy mennyire csendesedtek le a gondolataim. Ráébredtem, hogy a barátaim szeretete, a terapeuta iránymutatásai és a mester bölcs tanításai mind rengeteget segíthet, de önmagában egyik sem helyettesítheti a benső utam. A felismerés felemelő tiszta fénye rávilágított a benső béke forrására. Átölelt a mindenség. A pillanat időtlenné vált, és újraírta a mindennapjaimat.